kereszt és üres sír, az örök élet könyvébe beír, énekeljük, Jézus Krisztus él. Ő él. Eljött a nap, az a nap, mikor bűnöm elmostam. Eljött a nap, az a nap, mindent megvált. Igazi fordulatot az adta, amikor annyira megindult a növekedés, hogy el kellett válnunk az evangélikusoktól, mert láttuk, hogy kicsi lesz a templom. És ekkor kezdtünk el egy új templom építésében gondolkozni. Most itt Erdőkertesen népe van, sok népe van, és templomot épít nekünk. Úrtól van csodálatos a mi szemünknek. És a új templomunkban az első énekkar is, a gyerekek énekkara volt. Nagyon megható volt, amikor a profécia így teljesült.